Mehet. Papa mesél az unokáknak, dédunokáknak. Mesebeli üvegország. Mesebeli üvegkorban létezett egy üvegország, üvegből volt ott minden hegy, s üveglények birtokoltak. Legszebb hegyén virágzott egy csodaszép üvegpalota, kívül-belül védelmeztet több mint 100 üvegkatona. Bíbor színű üvegtrónján ott székelt az üvegkirály, mesebeli birodalmát csodálta az egész világ. Üvegkirály díszkertjében üvegből volt minden rózsa, mesebeli üvegkertész édenkerté varázsolta. Üvegszőrű paripákat patkolta az üvegkovács, az egyik ló úgy megrúgta, elvesztette 9 fogát. Készen állt a 6 paripa, mind a 6-on gyémántpatkó, üvegszerszám került rájuk, s bakra ült az üveghajtó. Felnyerített mind a 6 ló, az üveghintó előállt, jött a király testőrével, majd nyílt az ajtó és beszáll. Indított az üveglovász, uralta a 6 szép lovat, üvegúton kocsikáztak, s csillogott az üvegfogat. Birtokán az üvegerdő, koronáig égig értek, ágain az üvegszárnyú sasmadarak raktak fészket. Alatta az üvegvadak csoportosan kalandoztak, rétmezején a virágok üveghangon harangoztak. Üvegkirály udvarában üvegből volt minden szolga, dirigált az üvegmester, s ugrottak a parancsszóra. Ennyi jelent meg a 146. Kelenföldi Pap László. 2011. április 22-én. Igen. Köszönjük szépen. Nem tudom, hogy